Sziasztok! Ákos vagyok, és ma egy új végjátszást fogunk elkezdeni, ami a Conundrum lesz, ami elkezdődik a 2012-es játékosban Elixtől. Hát erről a játékot tudni kell, ez egy kalandjáték. És ugye én a kalandjátékokat egyébként kedvelem. Szóval... Ja. Egy másik játékot szerettem volna egyébként játszani, viszont valamiért, nem tudom miért, beraktam a gyorsítást és német volt az egész, németül meg teljesen nem értek, úgyhogy úgy voltam vele, hogy inkább akkor... Once upon a time. That's how these things usually start, yes? A sister took pity on her brilliant, prolific, and incredible brother. She had somehow gotten it in her head that he might be lonely, or at least that's what she claims. And so, on a perfectly fine, productive Friday afternoon, the sister picked up her son from the Elwood Academy for Boys and dropped the aggravating child off on the brother's doorstep. Now the boy had visited Quadrangle Manor on a few occasions. Each time was complete with a grand entrance from the brother, who was in fact a professor and inventor with a profound and soaring intellect. With each visit, the inventions he exhibited became more slick and cutting edge. The boy eagerly awaited the revealing of the professor's latest contrivance, but this, the most captivating of visits, started a bit differently. Ugye ide hozták mindig, és akkor ledobták, tanult, mit tudom én, akkor az lehet mégis egy kalandjáték lesz. Oh, you're here? I have the most incredible invention to show you this visit. Unfortunately, I'm a bit... És ugye egy professzor mindig ilyen kösen jelent meg. If you take your luggage into the foyer, I will join you as soon as I can. Oh, you confounded machine. Ugh. What was that? Ó, bocs. Na, nézzük. Ó, na, könyv. Itt megfoghatunk és ledobhatunk. Csodálatos. I believe I told you to bring your luggage with you. Apparently children of this generation aren't the best. Tényleg ennyire szar vagyok, vagy? Én nem tudom megnyomni, hogy... What? Figyelj. Would you kindly use your luggage to reach the button above the door? Kids these days. Jó, van. Wait a minute. Na, most sikerült. Ezt nem értem, de tök mindegy. Oh, no, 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 no! Igen. Ah! Ami a szar. Oké. Wow. Mi történt? Ezt én is kérdezhetném. És kacok, ez mi a szar? Azt szerintem. It seems as if I can still tap into the intercom system. Well, I most certainly can do better than this. Testing, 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 testing. Testing! There. Ha, much better. Now, what in the world are you doing here? Were you supposed to be here today? No matter. Well, judging from the current underwhelming amount of light in this room, we're still on backup power. My head is killing me. It seems as though I now possess a rather large epidural hematoma. A bump on the head. Do me and yourself a favor and head to the front hall. There's a way to restart the power grid. So,
Be kell állnunk a közönségbe. Last I remember, I was in the new technology sector, and then... I don't know. I do think the failsafe was Ez protected. minak volt? Unfortunately, the front door will remain in lockdown until you can restore the power. If you head over to my office over on the left, you should be able to restart the manor's power grid. Itt balra kell, azt mondta, és indítsuk újra. Throw that switch there. It should be the one. Meg kell keresnem egy... Hoppalá! És itt mit kell csinálni? Szerintem meg kell keresnem egy... cuccos... meg kell keresnem egy tervrajzot, hogy újra tudjam indítani. Viszont az hol van? Erre nem tudunk menni. Szerintem ez egy olyan játék, ahol úgy csalunk meg, hogyha tökéletes. Igen. Vagy lehet, hogy itt van, csak én csak hülye vagyok és nem látom. Tube blueprint. Annyi blueprint van, mint az állat. Checkpoint és breakpoint. De itt van, hogy leves select. Igen. És ide hogy tudod menni? És mi van? What? Ezt megnyomni, igen. Addig felfogtam. Ez mi a szar? Well, that wasn't as effective as I'd hoped. You'll have to reactivate the generators in each sector in order to lift the current lockdown. Just take the glove in the box with you. I wish you could see my facial expression right now, as I am not pleased. What you are holding is an early prototype of the interdimensional ship device, or IDS device for short. It's one piece of my latest invention that should come in handy. Get it? You know, because it's a glove. If you can access the generator at the back of each wing, we might be able to lift the lockdown on the rest of the house. It seems as if the breaker did unlock the blue wing. Well, I suppose you should start there first. There's something I must tell you. My latest invention has required me to make a few adjustments to the house since the last time you bought it. I mean, visit. Munkájánál. Szépen meg. Így. Now, one of the topics that our family has been studying for several generations are rifts existing between various dimensions. I've been able to develop a power source that will channel enough energy into one of these dimensional rifts that it can be widened enough to travel through. Ez micsoda? Ez egy... Ja, ez volt, ami a... hátvezetőben... The glove controls the power source, which allows you to travel to whichever dimension has rifts in the area. Jó. You won't have control over the ability to switch dimensions yet. Just be patient. Wow. This door is using one of my inventions, the repetitive, periodic, articulating gruide, or a drinking bird, except it's far more advanced. Ez tök jó. Így. Well, because your glove is an early prototype, it has a few limitations in terms of dimension accessibility.
and the distance it can be Prototípus, from a ez a... receptacle in order to Rajta van function. azért vannak benne hívák, vagy... Csodálatos. Jó, nyomjuk meg. This is such an early experiment with dimensional shifting, so I decided to have it triggered remotely with the drinking bird. Instead of operating a door, the bird will trigger a dimensional shift. Szerintem ilyen puzzle. There's an IDS battery in the machine that will power the dimensions, which in this case is Fluffy Dimension. In addition to Fluffy being embarrassingly adorable, it's also rather useful because everything is 10 times lighter than normal. Oh. Hiszem, tessék rá. Jó, és itt vagyunk. Ja, jó, én vagyok hülye. Mennyit kell csinálni, hogy megfogjuk, ide rakjuk szépen. Fogjuk rá. Oh, la la. Though that looks like a regular scale, it is in fact a portable kinetic mass to electricity converter. Kicsit ilyen portálos volt ez. Következő. There's that lovely bird again. Sometimes I call him Desmond. Várjatok egy mások. Of the IDS device, you, in fact, are not the you in an alternate dimension. Let me try that again. You remain constant, so no matter the dimension, your mass, shape, speed, and trying personality remain the same. Mi van? Mi nem kapcsolódik le? What? Jó, beleöntöttem a cuccot, azért mondtam, jó? Mondom, mi a szar? Nagyon jó. Király. You should throw that IDS battery into the receptacle mounted on the wall. Ezt kell valahova lerakni. Hova? The receptacle is up on the second floor alcove. Mit kell ledobnunk? That receptacle will distribute the power source around the room, allowing you to now use your IDS device to switch dimensions at your leisure. Már mi is meg tudunk ilyet csinálni, ez király. És ki az ajtó. Ez tetszetős játék, gyerek. Dimensional rifts in the manor are magnified by the stabilizing energy from the IDS receptacle and batteries. Nézzünk tovább. This is what enables you to slip between dimensions when you're wearing the IDS glove. Így. Néha ilyen hangok ezek de elég zavaróak egyébként. Ez elég ilyen That's Dolly, portál, Dynamic puzzle, Object ez Linear Ligation Interface. To you, a cloning device. I like my house just so. So I decided to add functionality to her to keep everything consistent. I'll need to tune that later. Jó, akkor dobjuk bele. Szépen fogjuk meg, dobjuk rá, engedjük le, mehetünk tovább. Ajjajajajaj, checkpoint save, gyerekek, checkpoint save. These are my own particular hybrid beams of carbon dioxide and neodymium dope yttrium aluminum garnet lasers using an alternating ray configuration.
Dobál ilyen fossal. Az mi? Ó, most azt, hogy... Azt a rohadt! Telébe rádok. Nem tudom egyébként egy ilyen kisfiú, hogy tud ekkorát dobni, de... Hát a... Unfortunately, the breaking of this glass is a necessary evil. Don't take that as permission to do it elsewhere. Na, gratulálok, széttörtem. Ennyit az én ügyességemről. Bár lehet ezt kellett volna csinálni. De akkor... Hozzá. És ő van. Mindegy. Próbáljuk meg azt, hogy nyomjuk le ezt a kart. Just letting you know that you reset the glass. Thank you. Így. Ja, és innen ki a könnyű. Jó van. Megint túl komplikáltan is tartok. Most én nem tudom bejutni. Azért. Checkpoint saved. Nézzünk körül. De itt mit kell csinálni, ez milyen szoba. Ezt is rakjuk rá egy kis szófát. És még be is vagyunk engedve. Oh, that creature there is an interdimensional kinetic entity, or az egy cica, vagy egy... És hova tűnt? Nem hiszem ezt. Ez záródik. Úgy van, hogy ez itt most bezáródik. Hogyha már ilyen kemény a gyerek, akkor át is tudjatom? Nem. De hogy mindjárt volt. Persze, hogy rossz helyre esik. Olylá, gyerekek, olylá. Na mekkora nagy király vagyok. Jó, rossz gondolom. És visszapattan gyerekek, visszapattan. Most már megvan, ho. Rajta olyan masszívan, de így is jó. Meg egy szép. Egyébként tetszik ez a design, ez a színes. Ez tök jó. Ugye 2012 amikor ezt a játék megjelent. De egyébként nem hallottam eddig róla, csak Steamben meglett, és eléggé jó, azt kell mondani. Nézzük, mi történik. Szegény macska. Igen, és hogy jutunk oda? Nagyon igen, de...
szokott lenni a nehéz része, mert hogy nem tudom, hogy mit kell csinálni. Egyrészt. Itt már pedig tutira kell csinálni, csak nem tudom, hogy ez is csak többen. Ja, értem! Ja, na meg én vagyok a hülye gyerekek. Például azt kellett volna csinálni, hogy ennyi. És itt tartani, és ezt végig ide. Jó van, már megint túl komplikáltam. Ezt talán megszoktam. Ez mi? Ah, that's where that got to. That is a botched experiment of mine called the awkward noise generator. There's got to be more around here somewhere. Oh. Jó, és... Standard Jó, komplikáltam. so much of it. Már megmondom yourself. De tudom törni. Azt csináljuk, hogy... Hoppá. Ó. Azt hittem betörik. Ó. Viszont most látom, hogy fel lehet ugrálni. És igen. Viszont szerintem kell olyan cuccik, vagy... nem, olyat nem. Jó, So nem I tudom. haven't discussed my location a whole lot, Viszont but it seems as if I'm itt in be some fogjuk sort of fejezni, és limbo. nekem ez egy nagyon I tetszik think is I may játék, explore gyerekek. a bit and see Ez what nagyon turns tetszik. up. Úgyhogy ennyi van mára, legközelebb folytatjuk. Sziasztok!